Sziasztok, én Goldarájda vagyok, és itt vagyok egy olyan videóban, ami most PvP-n Sziasztok! Igen, most PvP-zunk. És Stepbe. Na mindegy, gyere, var PvP-n. Ja, és Faithfull-lal. A leghamarabb. Hát nem annyira szar. Kire menjünk? Nem nagyon hallak. Most hallasz? Aha, itt ez a Dominik, megöljük. Akkor megnézzük PvP3. Csak így! PvP3. Vagy PvP2. Gyere PvP2. Várj, hogy szólj, hogyha ott vannak. Oks. Nincsenek PvP-n. PvP-n van egy gyerek, aki meghalt. És még egy gyerek, aki meghalt. Ez is meghaltó. Akkor maradjunk PvP3. És kit kéne megölni? Kit öljünk? Hogy vagytok emberek? Minimanó? Nem szabad rossz minimanó. Nagyon rossz. MCC szöveg van. Kim vagy rajta? Hallod, nagyon fura ezzel, nem? Na, sorry, igaz? Nekem nem. Én nem bírok hozzá. Mert MCC rám jött. MCC szöveg van. Hallod? Winner leszette rólam. Te hol vagy? Milyen textúrával vagy? Mi? Menj utána. Gyere, MCC. Segítsek? Ok. Hol vagy? Sorry. Hagyjuk minimanót? Az nem CC. THX. Hol vagy? Jó lenne, hogyha kifagyna minimi. Szerinted ma még föl lesz a vidi? Emlékszel, mint a régi szép idők? Hát, nem olyan. Még mindig a Faithfull-lal vagy? Én is, nekem tetszik. Sorry. Miért? Miért? Jön rám a minden. Ó, jön rám minden. Ezt most megöljük, nem?
Most nem minimanóra mész? De. Mert? Most hova mész? Keresem. Ja, hát itt van. Nem látod? Itt van amúgy PvP-n. Mert te nem ölöd? Akkor... Te magadra gyengességpotit dobsz? De! Akkor kidobál gyengeséget? De lóg. Ne, engem itt. Nem. Majki. Nem. Mit írtál? Mit írt? Hol vagytok? Hol vagy? Hol kint? Ja, megnézem. Mert mit csinált? Hát itt így ugrágat fölül. De El hol? akar menni. Hol? Hát itt kívül, tudod, akkor... Ja, látok. Na mit csinál itt? Nézem, milyen ló, fel akarod ugrágot. Hagy ugráljon. Legalább benne lesz a vidibe. Na, ember! Így meg fog halni. Jó, te... Voltál van én meg karddal. Ja. Shiftelj közbe. Hát, mert úgy jobb. Üsd már ide vissza. Mi a legjobb dolog a makaróni után? Tört. Most ez elkezdett harcolni. Most itt akar felugrálni. Ez most mit akar? Hol van? Amúgy ez nem stackes, tudtad? Nem, előbb törtem elvie. Én itt íjjal lövöldözöm. Szor. Kilépett? Nem. Kilépett. Hát, emberek, látjátok? Hallod, az komoly, hogy csak SSS-akomat koptatták le? Menő PvP sok mi? Sziasztok! Én.